srácok? Mi van? Egyik nap nézegetem a YouTube csatornámat, és nem arra leszek figyelmes, hogy 23 feliratkozó. Nem. Mi? 23 feliratkozó? Amikor utoljára néztem, még 9 volt, vagy 11. Mi ez? Mit csináltatok? Szóval ebben a videóban ezt szeretném megköszönni mindenkinek, hogy ezt összehoztátok ezt a, hát nem kis számot. 23 feliratkozó az számomra nagyon, tehát ez egy olyan, mintha nekem egy ilyen ajándékot adnátok, és tényleg hatalmasak vagytok, hogy összehoztátok. Köszönöm szépen mindenkinek, és remélem, hogy a jövőben is így fogunk növekedni, így fog növekedni a szám. És képzeljétek el már, hogyha úgyis ezen a YouTube-os témán vagyunk, az egyik videómra 1000 megtekintés jött. Mi? Van? 1000 megtekintés? Anyja. Normálisak vagytok. 1000 megtekintés. Jó van. Szevasztok. Srácok, tényleg nagyon szépen köszönöm a feliratkozásokat, a lájkolásokat, a megtekintéseket, a diszlájkolásokat, tényleg a kommenteléseket, és remélem, hogy tényleg a jövőben is mind ezek a felsorolt dolgok közül ugyanúgy növekedni fognak, és tényleg köszönöm szépen, hogy itt voltatok, találkozunk a legközelebbi videóban, hogyha tetszett, nyomj egy lájkot, iratkozz fel, kommentelj, diszlájkolj, lájkolj, sziasztok!